Sziasztok, Dominika vagyok. Én pedig Petra vagyok, a Debrecen megyei Rugóváros ifjúsági önkormányzatából. Eljött az idő, hogy kisorsoljuk azt a 6 embert, akik pizzautalványt és megis utalványt nyernek. Először azt a 3 embert fogjuk kisorsolni, akik pizzautalványt nyernek. Az első ember Szénási Klaudia. A következő Krasznai Szilvia. A harmadik ember pedig Éles Alexandra. Most pedig a megis utalványokat fogjuk kisorsolni. Első nyertesünk Endrész Ilka. Második nyertesünk Cservenyák József. És végül, de nem utolsó sorban, Burai Brigitta. Szeretnénk megköszönni támogatóink felajánlását a Dompádró Pizzériának és a McDonald'snak. Valamint sok szeretettel várunk minden érdeklődőt és a nyerteseket június 13-án pénteken fél 6-kor. Sziasztok! Sziasztok!